szeretném megköszönni a szakkollégiumnak a sok segítséget. Én múlt héten csütörtökön zártam a 4 évet, és ugye ez 8 fél év, hát ebből 7 fél évig voltam szakkollégista. Ez alatt a 7 fél év alatt rengeteg emberrel ismerkedtem meg, úgy idősebbekkel, mint a fiatalabbak, ha itt a szakkollégistákat értem, szinte már egy kis család lettünk ez alatt a fél év alatt. Én nagyon sokat tapasztaltam, nagyon sok mindent értettem meg. Eddig úgy gondoltam, hogy én egy ilyen kis rózsaszín búrában élek, ahol engem semmi nem akadályoz, nekem semmi problémám nincsen, aztán kikerültem abból a búrából, és szembesültem dolgokkal, hogy másoknak milyen megpróbáltatásokon kellett keresztül menni ahhoz, hogy ugyanott tartsanak, ahol én. És ebben a szakkollégium sokat segített, tehát felismerni ezt a problémát, és ösztönözni arra, hogy segítsek azoknak a diákoknak, akik utánam következnek, úgy a beilleszkedésben, mint a középiskolásoknak, abban, hogy igenis egyetemre kell járni, főiskolára, vagy valamilyen felsőfokú szakképzést el kell végezniük, kitartást. Néha sok lesz a program, és néha nagyon megterhelő, de megéri, mert egy családba, egy közösségbe való beilleszkedésnek bizonyos feltételei vannak, és ha azokat teljesítik, akkor soha nem fogják magukat egyedül érezni. Akkor ide kerültem a szakkollégiumba, fura volt az első találkozás. Az, hogy roma származású vagyok, az, hogy itt előnynek számít. És hogy hasonló emberekkel találkozhattam, hasonló célokkal, mint én. Nagyon hálás vagyok érte. Az igazság, hogy én más gyülekezetből jöttem, és aminek nagyon örülök, hogy így, ahogy voltam, így elfogadtak itt. Tanulni szerettem volna, fejlődni, előre jutni, és hogy példát mutassak a családomnak, ismerőseimnek. Onnantól kezdve bejutottam az egyetemre, aminek nagyon örülök, és egy nagyszerű lehetőség volt számomra az is, hogy szakkollégiumba bekerültem. Kértem Istent, hogy lányítson meg az ő szívét, és hogy ne azt nézze, hogy aki vagyok, aminek születtem, hanem azt, amiért megdolgozok. És megkaptam. Az a kitartás, amit Anna Maritól láttunk, 3 gyermekes családanyaként, felnőttként érettségizve, felnőttként felnőtt szakképzésben részt venni azért, hogy tudjon haladni a korral, menni, csinálni, megtanulni az új technikát, ez nem egy kis kihívás. És nagyon hálás vagyok, hogy itt lettem, és hogy sikeresen levizsgáztam, és hogy ebben támogattak mindvégig lelkileg is, anyagilag is a szakkoli támogatott, lelkileg is, és úgy érzem, hogy nem csak tanulhattam, amikor tanulunk, nem csak információkat szerzünk, nem csak tantárgyakról tanulunk, hanem nagyon sok mindent megtapasztalhatunk, változik a személyiségünk, és a közösségi életben is sokan bele kapcsolódni. Come on,